meg fogom dönteni a clutch rekordot. Remélem sikerül. Igen, itt van velem Paradicsom, csak őt ugye nem halljátok, mert fülesem van. Ezért őt most ebben a videóban nem fogjátok hallani. Tessék? Nem te, nekem vagy fülesen, és ezért téged nem hallanak. Na. Igen. Azt majd lehet kövikörbe, igen. Kövikörbe már Paradicsomot is fogjátok hallani. Jó, hát ez Jumbug. Na, leszedem a fülest. Akkor húzd ki a füles, és akkor én is hallom. Jó, így már te is hallatszódasz. Király. Szépen megnyerted ezt a kört. Nem tudom. Ez a gameplayre megy? Aha. Szerinted hány kör legyen úgy összesen? Szerinted összesen úgy nagyjából hány kör legyen? Tudom. 5. Jó. Várj, van egy ilyen kis bió. Jó, hát szerintem amúgy 5 úgy nagyjából. Vagy 3 talán. Na mindegy. Gyere. Most fognak hallani engem is? Aha, most hallanak téged, igen. Jó, remek, akkor hello, beköszönök én is. Jó, köszönjél. Most a haveromnak próbáljuk meg megdönteni a clutch rekordját, és ő lesz úgymond a segítője. Ja, Mert ha nem ad nekem pénzt, meg semmi fizetés, szóval igazából csak úgy elvállaltam. igen. Mert a barátom. Na és amúgy annyi, hogy ugye meglett a sima bababopán a 100 feliratkozó, és ezért lesz majd kérdezfelelek valamikor. De úgy utálom ezt a Jumbugot amúgy. Ezt majd... Tesó egymás után. Nagyon profi vagyok. Jó. Egy megvan. Nagyon... De... 23-ig kaptam. Utálom ezt ezért, hogy Jumbugot kell adjon nyilván. Jó, rég Stumble-Guys-oztam, oké, guys? Nagyon rég. Én is rég Stumble-Guys-oztam, de amúgy szerintem lehetne az a videó cím, hogy Jumbug. Én mondjuk, van benne valami. Na most már megdöntjük. Mármint megdöntöm. De amúgy Paradicsom, ha akarsz, te is klatcsolhatsz felőlem. Csak hogy ne ess le. Oké, jó, Grunzi, de én a segítő vagyok. Jó, az mondjuk igaz. De ha nem muszáj, ne ess le. Én nem vagyok Paradicsom, ő Grunzi, ezt jegyezzétek meg. Szerintem amúgy már tudják. Menned kell, Paradi? Hát igen, viszont nem akarok. Szóval ezt azért elvettük után. Igen, viszont nem. Menned kell, viszont nem mész. Igen. Hát mindegy, hogyha menned kell, akkor felőlem menjél. Mert ez az utolsó kör. Megpróbálom sokáig elvinni. Jó, hát ez offos. Ne kérdezzétek, miért kerültem ki amúgy, fogalmam nincs. Jó. Istenem! Jaj. A dupla falat nem vállalom be inkább, mit szólsz? Nem baj, Paradicsom, szerinted ezt megengedik, hogy a dupla falat ne vállaljam be? Nem, Grunzi. Ez nem szabálytalanság. Guys, szerintem ez a videó így ennyi lett volna, majd még megpróbálkozunk később is. Paradicsomnak is mennie kell szerintem, szóval, ugye? Jó. Szóval így... Jó, ezt a videót így felejtsük el, mit szóltak. Mindegy. Oké. Bye. Szerusztok!